költségeit kell ellenőriznie, amelyek költségvetésében ez az összeg elenyésző. Néhány példa a kiszabható bírságok maximumára, forintra átszámolva az összegeket, Szlovákiában 90 millió, Csehországban 110 millió, Spanyolországban 160 millió, Portugáliában már 268 millió, Olaszországban 320 millió forint. Érthetetlen tehát a javaslatban alacsonyan meghatározott összeg, amely a globális nagyvállalatokra nem jelent visszatartó erőt. Mondta itt az adatvédelmi biztos, és mivel már korábban is jelezte nekem levélben érdeklődésemre, hogy pontosan milyen kritikai észrevételei vannak a törvényjavaslattal kapcsolatban, vagy akár voltak is már az egyeztetések során. Tisztelt képviselő, itt most önnek kell mondanom, hogy ez valóban az általános vitában elhangzott, megnéztem az ajánlási pontokat. Igen. Ez abban az ajánlási pontban szerepel, amit én nem tudok erről a kérdésről dönteni, amit egy megismételt döntéssel házszabály ellenesnek nyilvánított a bizottság, ezt nincs módon fölülbírálni, úgyhogy ebben az esetben meg én azt kérem önt, hogy ne a általános vitát ismételje meg. Igen. Köszönöm szépen megértését. Nem kívánom elnök urat kellemetlen helyzetbe hozni, azért is nem a saját visszautasított zárószavazás előtti módosító javaslatom indokolását intéztem, hanem inkább az adatvédelmi biztos érvelését, ami azt gondolom, hogy az ajánlás hatodik pontjára is hatással lehet, hogy ezt megfogadják, mely szintén egy LMP és szigorító javaslat ezen a területen. Azért hoztam föl ezt érvelésként, hiszen világos, hogy az előbb ismertetett javaslatot már tegyük hozzá, annak ellenére, hogy én nyújtottam be, önök még támogatták. Az összes bizottságban, ahol ez terítéken szerepelt, maga az előterjesztő is támogatta, még nem itt a plenáris ülésen már részbe kaptak, hogy hoppá, kitől jött ez a javaslat, vagy talán megint valami multinacionális érdek közbeszólt. Ezért ez persze ma már nem kerülhet itt napirendre. Képviselő úr, egy perccel van mód meghosszabbítani a felszólását házszabály szerint. Igen, csak egy percet kérnék még elnök úr. Igen, és figyelembe veszem, hogy 20 másodpercet menet közben elvettem, tehát köszönöm rajta. Szépen. Valóban a legfontosabb pont, amit ismertetni kívántam, az az, hogy a multinacionális cégek úgy tűnik, hogy az utolsó pillanatban megint beavatkoztak. Amit a szakbizottságokban még elfogadtak, akár jobbikos indítványként is, akár az adatvédelmi biztos kritikáját is megfogadva, persze azóta már a 2014-es mandátumának ellenére, miután kritikát mert megfogalmazni akár a szociális konzultáció botránya ügyében is, persze útilaput kötöttek rá, viszont mégis azt gondolom, hogy illene megfogadniuk ezt, és azzal szemben, hogy a multinacionális cégek lobbiának engedelmeskedve itt újabb puhításokat engednek, mely szerint, és hogy csak egy utolsót említsek, a 23-as ajánlási pont szerint egyedi felmentést biztosítanának a kormány számára, a kormány biztosítana egyedi felmentést a törvény alól. Ez számunkra teljességgel elfogadhatatlan. Köszönöm. Megkérdezem, kíván-e még valaki felszólalni? Jelentkezőt nem látok, ezért a vita első szakaszát lezárom, és megnyitom a záróvita második szakaszát az ajánlás 9-től 23-ig terjedő pontjaira a 14. és 17. pontok kivételével. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni? Jelentkezőt nem látok, így a vita második szakaszát és egyben a záróvita egészét lezárom. Megkérdezem Nadvacsics Tibor államtitkár urat, kíván-e válaszolni? Bocsánat, elnézést. Elnézést kérek, egyen mellé néztem, mert hiszem, hogy Répási Róbert államtitkár úr neve, de akkor köszönöm, tehát a tisztelt miniszterelnök helyettes úr és egyben miniszter úr nem kíván válaszolni. Most úgy, hogy a módosító javaslatokról határozunk. Ennek során tehát nem döntünk a 14. és 17. pontokról. Az első, második, harmadik, negyedik és hatodik pontok nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, de a negyedik pont kivételével ezekről az LMP szavazást kért. A további módosító javaslatokat az előterjesztő támogatja. Ezek közül a 9., 10., 11. és 12. pontok elfogadásához a jelenlévő országgyűlési képviselők kétharmadának igen szavazata szükséges. Erre figyelemmel a támogatott indítványokról két részletben döntünk. Kérdezem önöket, elfogadják-e a minősített többséget igénylő támogatott módosító javaslatokat? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés 255 igen, 65 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatokat elfogadta.
most az egyszerű többséget igénylő támogatott módosító javaslatokról döntünk, az ajánlás 5., 7. és 8. pontjai, valamint a 13., 15., 16., 18., 19., 20., 21., 22. és 23. pontjai szerint kérem szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés 254 igen, 65 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatokat elfogadta. Tisztelt országgyűlés, az LMP kérésére még további indítványokra is döntenünk kell. Az első pontban Schiffer András a 3. paragrafus 5. bekezdésében a közérdekű adat fogalmát módosítja. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés 68 igen, 250 nem és 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatot elutasította. A második és harmadik pontokban Schiffer András a 6. paragrafus 1. és 5. bekezdéseinek módosításával a személyes adatok kezelésének egyes szabályait kívánja megváltoztatni. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés 66 igen, 252 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatot elutasította. A 6. pontban Schiffer András új alcímmel és új rendelkezésekkel egészíti ki az egységes javaslatot, amelyben adattovábbítási és összekapcsolási szabályokat terjeszt elő. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés 66 igen, 255 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatot elutasította. Tisztelt országgyűlés, most a zárószavazás következik. Az egységes javaslat 38-tól 51-ig terjedő paragrafusainak, valamint a 88. paragrafusának elfogadásához a jelenlévő országgyűlési képviselő kétharmadának igen szavazata szükséges. Erre figyelemmel a zárószavazásra két részletben kerül sor. Kérdezem a tisztelt országgyűlés, elfogadja-e a TPER 3586-os számú törvényjavaslat minősített többséget igénylő részét az egységes javaslat imént módosított szövege szerint. Kérem, szavazzanak! Hát a hetes jelenik meg, egy szám látszik csak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés 257 igen, 66 nem, 0 tartózkodó szavazattal a törvényjavaslat minősített többséget igénylő részét elfogadta. Kérdezem, a tisztelt országgyűlés elfogadja-e a TPER 3586-os számú törvényjavaslat egyszerű többséget igénylő részét az egységes javaslat imént módosított szövege szerint. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés 256 igen, 66 nem, 0 tartózkodó szavazattal a törvényjavaslat egyszerű többséget igénylő részét elfogadta. Tisztelt országgyűlés, soron következik az egyes elektronikus hírközlési tárgyú törvények módosításáról szóló törvényjavaslat záróvitája és zárószavazása. Rogán Antal és Puskát Imre Fidesz képviselők önálló indítványát TPER 3505-ös számon, az egységes javaslatot pedig TPER 3505/49-es számon kapták készhez a képviselők. Mivel az egységes javaslathoz módosító javaslat érkezett, záróvitára is sor kerül. Kezdeményezem, hogy ezeket két szakaszban tárgyaljuk meg a következők szerint. Az első szakaszban az elektronikus hírközlési törvényt módosító 1-től 30-ig terjedő pontjai szerepeljenek, a második szakaszban pedig a további rendelkezéseket érintő javaslatokat vitassa meg az országgyűlés a 31-től az 52-ig terjedő pontok szerint. A záróvita nem nyílik meg a 10. és 34. pontra, mert az előterjesztője visszavonta.
Aki a szakaszolással egyetért, készfelmeléssel ezt jelezze, megállapítom, hogy a látható többség a javaslatot elfogadta, így megnyitom a záróvita első szakaszát. A TPER 3505/58-as számú ajánlás elsőtől 30-ig terjedő pontjaira. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni? Mivel felszólót nem látok, a vita első szakaszát lezárom, és egyben megnyitom a záróvita második szakaszát az ajánlás 31-től 52-ig terjedő pontjaira. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni? Megadom a szót Novák Elődnek, a Jobbik képviselőjének. Köszönöm, elnök úr. Nem akármilyen koherencia zavarra hívta fel a figyelmet az ajánlás 33. pontja. Konkrétan az Alkotmányügyi Bizottság foglalt állást egy olyan koherencia zavarról, mely szerint az előttünk fekvő zárószavazásra váró javaslat miniszterelnök úrnak a korábbi ígéretébe ütközik. Ezért kell ezt most kiküszöbölnünk, és bizony ezt a javaslatot, hát engedelmükkel én nyújtottam be, bizony engedelmükkel ugyanis átsúszott ez a javaslat. Köszönöm. De hát nézzük, hogy miről van szó, mert félek, hogy így a számok alapján ezt nem tudják, hiszen nem ezt bogarázták önök a laptopokon. Ezért hadd hívjam föl a figyelmüket, hogy ez az a bizonyos, botrányos kártalanítás, végkielégítés, melyre persze nem vonatkozna az a bizonyos 98%-os különadó. Orbán Viktornak a kormány tavalyi nyári akciótervének 18. pontjaként a két hónapon túli végkielégítések, a béren felüli juttatások és a szabadság és titok megváltásokra 98%-os különadót ígért. Ez az előttünk fekvő javaslat ugyanakkor ezzel az Orbáni elképzeléssel gyökeresen ellentétes módon a mandátumának lejártakor a jelenlegi fizetése alapján körülbelül 13 millió forinttal jutalmazná a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság elnökét, az egykori Szexlap főszerkesztő Szalai Anna Máriát, aki ma már megmondhatja, hogy bárhol a médiában mi jelenhet meg, és mi nem. Nos, mivel ez a bekezdés tehát ellentétes a kormányfőnek az országgyűlésben tett ígéretével, és azzal szembe megy, ezért a kormányfő és a kormánypártok becsületének megőrzése érdekében helyettük is gondolkodva nyújtottam be ezt a javaslatot. Nos, nem először működünk mi együtt, tisztelt kormánypárti képviselők természetesen, hiszen, hogy ne szaladjunk messzire, konkrétan ennek a benyújtott törvényjavaslatnak már a korábbi szavazásain az egyik javaslatomat támogatták. Na persze, így önmagában nem, úgy már igen, hogy ugyanazt a javaslatot szóról-szóra nem sokkal később, néhány nappal vagy héttel később benyújtották bizottsági módosító javaslatként. Ugye nagyon fontosnak tartjuk, hogy igen, a kiegyensúlyozott tájékoztatás, ha nem is valósul meg, ma legalább önök nem törlik el azt, hogy a médiatanács hatóságként járjon el, és ez ellen tulajdonképpen végső soron csak az MSZP szavazott. Nekik ugye ez nem fontos, hiszen megvan a saját kialakult médiabirodalmuk, még ha esetleg recsegropog is. Ezért nagyon örülök, hogy ezt a javaslatomat, még ha nem is saját javaslatként ismétlem, elfogadták. Ezért kérem ezt a példát is felhozva, hogy nem olyan abszurd ez, hogyha most elfogadnák ezt az újabb koherencia zavar kiküszöbölő javaslatot. Hiszen azért mégiscsak miniszterelnök úr ígért itt valamit. Ezzel szembe menni, hát, hogy is mondjam, szabad mandátum elve ide vagy oda, azért megnézheti magát, aki ezzel ellen szavazna. Ezért bár lehet, hogy most meglepő és vakmerőnek tűnik, hogy a előttünk fekvő 52 javaslat közül az egyetlen olyan mellett érvelek, amit nem támogattak a bizottságba. Ez történetesen az enyém volt, ez az egyetlen egy az 52 közül, melyet önök nem tartottak támogatásra méltónak. De mégis most, hogy rávilágítottam arra, hogy miféle koherencia zavart, mert az önmagában a koherencia zavar mit jelent az ügyet? Megszállták már az Alkotmánybíróságot is, hát nagy probléma nem lesz azért ebből. Na de azért egy miniszterelnöki ígérettel szembe menni, azt gondolom, az mégiscsak merész vállalkozás. Tehát kérem, fogadják el ezt a javaslatot. Na de hát menjünk tovább. Másik kedvencem, El Simon Lászlónak a 37. ajánlási pontban benyújtott javaslata. Ez már kevésbé aktuálpolitikai, kevésbé a saját embereket bebetonozó, sok 10 millió forinttal jutalmazó javaslatról szól, hanem sokkal inkább egy valóban szakmai javaslat, ami azt mondja ki, hogy a közszolgálati testület, ami az egyetlen bár nagyon sovány hatáskörre működő, de mégiscsak civil testület, és ennek a delegáltjaira jelenleg a médiahatóság vezetőire vonatkozó szigorú összeférhetetlenségi szabályok
vannak életben, azonban ezek teljes körű alkalmazása szükségtelen és nem is életszerű, hiszen, ahogy fogalmaz az indokolásban, kizárja a testület tagjainak a média világával való bármilyen foglalkoztatási jogviszonyát. És valóban ezzel a javaslattal egyetértünk, remélem nem fogják leszavazni csak azért, mert most érvelek mellette, viszont fontosnak tartom megjegyezni, hogy a Jobbik ezt még fontosabbnak tartja, mint önök. Ugye már a médiatörvény vitájában is, még ha le is söpörték az összes ellenzéki módosító javaslatot itt a nemzeti együttműködés rendszerében, ahogy szokták, de mi már akkor is megfogalmaztuk, hogy a Jobbik Magyarországért mozgalom szerint az újságírói szervezeteknek is helye lenne a közszolgálati testületben, hogy minél teljesebb szakmai kontroll tudjon gyakorolni a közmédia felett. Tehát örömteli, hogy van egy nagyjából civil ellenőrző szervezet, de miután ők csak a közmédiumok vezérigazgatói felett gyakorolnak ellenőrzést, ez valójában semmit nem ér, hiszen a tartalom előállítás nem ott folyik. Így nem is tudnak teljes mértékben felelősséget gyakorolni a közmédia tartalmai felett, ezért indokolt lenne az alapot is legalább részben a közszolgálati közalapítvány és testület ellenőrzése alá vonni a tisztán kormánypárti média tanács helyett, hiszen ez jelenleg a média legfőbb ura, élükön ugye Szalai Anna Máriával, mint már említettem. Erről sokat beszéltünk, sajnos most többet nem beszélhetek, mert ez már valóban túlterjeszkedne a vita jelenlegi keretein. Most csak azt tudtam figyelmükbe ajánlani, hogy támogassák azt a javaslatot, amely a saját korábbi ígéretükben is szembe menve Szalai Anna Máriának jelenlegi fizetése alapján körülbelül 13 millió forintos végkielégítést, persze itt más kifejezéssel kártalanítást biztosítanának, mindenféle különadó nélkül. Én azt gondolom, ennek a társadalmi igazságtalanságnak, ennek a felháborító javaslatnak itt és most vessünk véget. Köszönöm. Mivel több felszóló nem jelentkezett a vita második szakaszát is, a záróvita egészét lezárom. Megkérdezem, Rogán Antal, illetve Puskás Imre képviselőket kívánnak-e válaszolni a vitában elhangzottakra? Úgy látom, Rogán képviselő beköti magát, igen. A mikrofont értem alatta természetesen, igen. Képviselő úr, öné a szó. Köszönöm szépen, csak annyit akartam mondani, tisztelt elnök úr, hogy tekintettel a hozzászólás magas színvonalára inkább nem kívánok reagálni rá. Tisztelt Országgyűlés, most a módosító javaslatokról határozunk. Ennek során nem döntünk a 10. és a 34. pontokon, mert azt előterjesztője visszavonta. A 33. pont nem kapta meg a szükséges bizottsági támogatást, de a Jobbik kérte a szavazást. A további indítványokat az előterjesztő támogatja, de arra figyelemmel, hogy a 35-től 47-ig kerülő pontok elfogadása minősített többséget igényel, ezekről két részletben döntünk. Kérdezem önöket, elfogadják-e a minősített többséget igénylő támogatott módosító javaslatokat? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés. 254 igen, 26 nem, 36 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatokat elfogadta. Most az egyszerű többséget igénylő támogatott javaslatokról határozunk, az elsőtől a 9-ig, a 14-től a 32-ig terjedő pontok, valamint a 48-tól 52-ig terjedő pontok alapján. Kérdezem önöket, elfogadják-e ezeket? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés 255 igen, 29 nem, 36 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatokat elfogadta. Tisztelt Országgyűlés, frakciókérése, még egy javaslatról szavaznunk el. A 33. pontban Novák előtt a 63. paragrafus 42. bekezdésének elhagyását javasolja. Az alaprendelkezése a médiatörvényben a hatóság tisztségviselőinek megbizatásuk megszűnése után 12 havi jövedelmének megfelelő kártalanítást biztosít. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés 65 igen, 256 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatot elutasította.
Tisztelt Országgyűlés, most a zárószavazás következik. Felhívom képviselőtársaim figyelmét, hogy az egységes javaslat 64. és 65. paragrafusának elfogadásához a jelenlévő országgyűlési képviselő 2/3-ának igen szavazata szükséges. Erre figyelemmel a zárószavazás a két részletben kerül sor. Kérdezem a tisztelt Országgyűlés, elfogadja-e a TPER 3505-ös számú törvényjavaslat minősített többségét igénylő részét az egységes javaslat imént módosított szövege szerint? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés 256 igen, 66 nem, 0 tartózkodó szavazattal a törvényjavaslat minősített többséget igénylő részét elfogadta. Kérdezem a tisztelt Országgyűlés, elfogadja-e a TPER 3505-ös számú törvényjavaslat egyszerű többséget igénylő részét az egységes javaslat imént módosított szövege szerint? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés 253 igen, 66 nem, 0 tartózkodó szavazattal a törvényjavaslat egyszerű többséget igénylő részét elfogadta. Tisztelt Országgyűlés, az előterjesztők indítványozták, hogy az Országgyűlés elnöke az imént elfogadott törvény sürgős kihirdetését kérje a köztársasági elnöktől. Kérdezem önöket, hozzájárulnak-e ehhez, kérem, szavazzanak! Az Országgyűlés a sürgős kihirdetési kérelmet 253 igen, 65 nem, 0 tartózkodó szavazattal elfogadta. Tisztelt Országgyűlés, soron következik az egyes választási törvények módosításáról szóló törvényjavaslat záróvitája és zárószavazása. Kósa Lajos Fidesz és Pálfi István KDNP képviselők önálló indítványát TPER 3557-es számon, az egységes javaslatot pedig TPER 3557/9-es számon kapták készhez. Mivel az egységes javaslathoz módosító javaslat érkezett, záróvitára is sor kerül. Kezdeményezem, hogy a módosító javaslatok számára figyelemben ezeket összevontan tárgyaljuk meg. Aki ezzel egyetért, kézfelemeléssel jelezze, megállapítom, hogy az Országgyűlés látható többsége a javaslatot elfogadta, és így megnyitom tehát a záróvitát. A TPER 3557/11-es számú ajánlás elsőtől ötödikig terjedő pontjaira. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni? Mivel jelentkezőt nem látok, a záróvitát lezárom. Így feltételezem, hogy Kósa Lajos képviselő úr se kíván most felszólalni. Meg kell kérdeznem, hogy a kormány támogatja-e a javaslat elfogadását? Igen, köszönöm a jelzést, a kormány támogatja. Most a módosító javaslatokról határozunk. Felhívom képviselőtársaink figyelmét, hogy a módosító javaslatok és az egységes javaslat elfogadásához az Alkotmányügyi Bizottság állásfoglalása szerint a jelenlévő országgyűlési képviselők 2/3-ának igen szavazata szükséges. Kérdezem önöket, elfogadják-e az előterjesztő módosító javaslatát az elsőtől az ötödikig terjedő pontok szerint? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az Országgyűlés 273 igen, 49 nem, 0 tartózkodó szavazattal a módosító javaslatokat elfogadta, így most a zárószavazás következik. Kérdezem a tisztelt Országgyűlés, elfogadja a TPER 3557-es számú törvényjavaslatot az egységes javaslat imént módosított szövege szerint? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az Országgyűlés 269 igen, 49 nem, 3 tartózkodó szavazattal a törvényjavaslatot elfogadta. Az előterjesztők indítványozták, hogy az Országgyűlés elnök az imént elfogadott törvény sürgős kihirdetését kérje a köztársasági elnöktől. Kérdezem önöket, hozzájárulnak-e ehhez, kérem, szavazzanak!
Az országgyűlés a sürgős kihirdetési kérelmet 260 igen, 48 nem egy tartózkodó szavazattal elfogadta. Tisztelt országgyűlés, soron következik az alapvető jogok biztosáról szóló törvényjavaslat záróvitája és zárószavazása. Az előterjesztés TPR 3585-ös számon, az egységes javaslatot pedig TPR 3585/87-es számon kapták készhez. Mivel az egységes javaslathoz módosító javaslat érkezett, záróvitára is sor kerül. Kezdeményezem, hogy ezeket két szakaszban tárgyaljuk meg a következők szerint. Az első szakaszban a hatáskört érintő, harmadiktól a 14-ig terjedő ajánláspontok szerepeljenek, a második szakaszban pedig a hivatal szervezetet érintő javaslatok megvitatására kerüljön sor, az ajánlás 15-től 22-ig terjedő pontjai szerint. Felhívom figyelmüket, hogy a záróvita nem nyílik meg az első és második pontokra, mert azok nem felelnek meg a házszabály rendelkezéseinek. Aki a vita szerkezetet javaslatra egyetért, kérem, készfelemléssel jelezze, megállapítom, hogy az országgyűlés látható többsége a javaslatot elfogadta, így megnyitom a záróvita első szakaszát. A TPR 3585/94-es számú ajánlás harmadiktól 14-ig terjedő pontjaira. Megadom a szót 6 perces időkeretben Gaudi Nagy Tamásnak, a Jobbik képviselőjének. Köszönöm, elnök úr! Azért emelkedtem szólásra ezen törvény záróvitájában, mert az Állampolgári Jogok Országgyűlési Bizottságának intézménye nagyon fontos és nagyon védendő intézmény a Magyar Köztársaság területén. Elmúlt években nagyon erőteljesen bizonyította az Ombudsman intézménye azt, egyébként a 6-os számú ajánlási ponttól szeretnék hozzászólni, majd ezután fejtem ki a pontos indokaimat. Tehát az Állampolgári Jogok Országgyűlési Bizottságának intézménye a Gyurcsány időszak szabadságjogi jogsértésének az időszakában bizonyította, hogy képes hatékony fellépéssel ellensúlyozni az állam részéről felmerült tömeges jogsértéseket. Egyik szemünk nevet, amikor ezt a törvényjavaslatot végül is végigkísértük a vitában, mert azt tapasztaltuk, hogy van szándék a kormányzat részéről arra, hogy az eddig kialakult rendszer értékeit megtartva bővítse az ombudsman hatásköreit. Bővítse például azzal, hogy eljárhat most már közüzemi szolgáltatók esetében is, akik ugye sarcolják, kizsigerelik a polgárok tömegeit, és eddig védtelenek voltak az olyan típusú jogsértésekkel szemben, amelyeket az ombudsman munkája során feltárhatna. Ez üdvözlendő javaslat volt. Itt egy különleges eljárás, ami ugye egy gyors, kivételes lehetőséget biztosít arra, hogy rendkívül súlyos jogsértések esetén, akár egy előzetesben levő terhelt esetében kivételes, gyors hatékonysággal lépjen fel az ombudsman. Azonban nagyon sok vitát gerjesztett az a megoldás, amely miatt végül is egyértelműen arra az állapotra kell helyezkednünk, hogy nem tudjuk támogatni a törvényjavaslatot ebben a formájában, mert a helyettesi intézményrendszer számára közjogi értelemben nem adta meg azokat a felhatalmazásokat, azokat a hatásköröket, azokat a lehetőségeket, amelyeket egyébként az alaptörvény, a kétharmados többség által elfogadott alaptörvény maga is biztosít. Ezt a kritikánkat azért kell előterjesztenünk, mert egyébként Varga Gize képviselőtársam 17 módosító javaslatot terjesztett elő a törvény vitájában, és ezek közül egyet sem fogadtak el. Ugye itt a 6-os ajánlási pont alatt szereplő javaslat kicsit visszatükröz ebből valamit, hiszen bírósági eljárás kezdeményezése esetén, amelyben a beadványtevő ilyen eljárást vett föl, és nincs hatáskörre rendelkező szerv, akkor az előterjesztés szerint a beadványtevőt értesíteni kell arról, hogy bírósághoz forduláshoz helye van. De mi lett volna, hogyha például a bírósági kikényszerítésre vonatkozó Varga Gézefféle javaslatot támogatják? Akkor még erősebb lett volna az ombudsman hatásköre, és csirájában lenne képes elfojtani olyan típusú jogsértéseket, amelyeket például 2008. április 11-én tapasztalhattunk, amikor Budapesten a Clark Ádám téren egy tüntetés sorozat egyik elemeként jogszerű tüntetésre gyülekező embereket, több száz embert kerített körbe a gyurcsányi rendőrség, majd pedig 59 embert előállított, és ezek közül a legtöbbüket el is ítélték végül is, azonban jogerősen később a jogorvoslati járásokban felmentették.
Egyébként ebben az ügyben azért is említettem meg ezt az ügyet, mert ez nemrég fejeződött be jogerősen, és bizonyítva azt, hogy Budázi György és társai nem csak ebben az esetben, hanem sok más esetben voltak jogsértés elszenvedői. Ebben az ügyben a Magyar Bíróság jogerős kártérítést ítélt meg neki és társainak több százezer forint mértékben. Noha nyilvánvaló, hogy az ombudsman már akkor is a kiadott állásfoglalásában jogellenesnek nyilvánította ezt az akciót. De az ombudsman politikai szabadságok védelmezése területén 2009. július 4-én is a helyén volt, és dicséretére legyen mondva, már akkor egy egyértelmű és világos elmarasztaló állásfoglalást bocsátott ki a gárdisták szimpátia tüntetésének a véres szétverése miatt, és ennek nyomán a joggyakorlat ma már eljutott oda, hogy kimondta, hogy a tüntetés feloszlatása az Erzsébet téren 2009. július 4-én jogellenes volt. Tehát én nagyon ambivalens érzésekkel vagyok ebben a javaslatban, hiszen az Jobbik a programjában is egyébként egyedüliként, ahogy tudom, az országgyűlési választási kampányban egyértelműen az ombudsmani hatáskörök szélesítése és megvédése mellett emelt szót. Tehát, hogyha rövidlátóan vizsgálnánk ezt az ügyet, akkor örülhetnénk annak, hogy egységesedik a rendszer, a helyettesek és az ombudsman közötti viták úgymond akkor végre megszűnnek, mert akkor egységes kezelésbe kerül a állampolgári jogok állami szintű hivatásos jogvédelme. Azonban a jövő nemzedékek érdekrendszerének a sérelmét látjuk abban, hogy a helyettesi intézmények elvesztették azokat a lehetőségeiket, amelyeket a jelenlegi rendszer biztosít számukra, és amelyet az alaptörvény is egyébként egyértelműen biztosít. És azért mindenképpen megfontolásra javaslom azt a kritikát, amit nem csak én, hanem Szabó Máté ombudsman is már régóta javasol, hogy magyar államnak alá kellene vetnie magát olyan mechanizmusoknak, amelyet például a kínzás elleni nemzetközi egyezményrendszer kiegészítő jegyzőkönyve ír elő, és amely mai napig egyébként nem lépett Magyarországon hatályba.